Biológus barátom Klárika elutazott. Feljöttem a nagyvárosba állatfelvigyázónak. A rám bízottak listája: egy afrikai törpesün, 2 zebrapinty, egy görög teknős és Manka, a sziámi macska. Ám alig léptem be a lakásba, már is történt egy kis malőr. A sünnek érezhetően friss levegőre volt szüksége, a teknős mozogni vágyott, a pintyek pedig éhesnek tűntek. Tényleg csak egy pillanatra nem figyeltem oda, és megszöktek az állatok. Varga Livius vagyok, zenész és amatőr természetbúvár, és most már magánnyomozó is. Egyetlen segítségem Klárika naplója. Állati nyomozás első nap. Amikor is találkozom azokkal a szomszédokkal, akiknek a népszerűségi indexe exponenciálisan tart a 0 felé. Ez egy patkány volt. Ezek szerint itt az állatstráda. Na nézzük csak meg, hát az én kódolgóim is erre járnak. Hát itt az biztos, hogy pinty nem lesz, mert hogy ez egy pince. Hadd el a patkányt. Azt megvizsgálhatjuk. Óriás kedvenceim a patkányok. Zseniális generalisták. A sarkkörtől a trópusokig bárhol megélnek. Önállóan utaznak vonattal és hajóval. Egy szaporodó képes pár ideális körülmények között egy év alatt 800-as populációt hoz létre. Nem beszélve arról a frenetikus hatásról, amit az ingatlanpiac áraira képesek gyakorolni. Hát patkányt azt nem találok, de mindenhol egy régi ismerős köszönget vissza. A csótány. Hát ez kérem szépen egy csoda lény. Az, hogy több mint 300 millió éve itt vannak szinte változatlanul a Földön, ezt tudtuk. De vajon azt tudtuk-e, hogy külső nemi szerveikkel, apró kis kampocskákkal egymásba kapaszkodnak, hogy a nemi aktus biztos legyen? Hogy még biztosabb legyen az eredménye, a nősténynek ondótartályai vannak, amiket speciális mirigyből táplál. Egy nyáron egy nőstény letesz 100 petét, ezen 100 petéből kikelő egyedek még azon a nyáron le fognak tenni még majdnem ugyanannyit. Számoljunk csak. Hű. Ide figyelj, mit találtam. Pincebogár. Azaz, foltos pinceászka. Nem is bogár, hanem rák. Az ászkafélék az egész földön megélnek a sós vízben, megélnek az édes vízben. Megélnek, mint ő is, a szárazföldön. Ehetnek növényt, bizonyos fajaik húsevők, dögevők, vagy paraziták. Mindegy. Remélem a Süni elfogadja.
szem többet lát, azt mondják. Akkor kérdezősködjünk. Hihetetlen, hogy itt még az elveszett jó madarak is az ivóban tanyáznak. De rég jártam erre. Most is csak azért, mert madarakat keresek. Azt mondták, hogy valamerre itt láttak a téren. Hát színes, egzotikus madarakat. Biztos. Behoztak ide madarakat. Igen. Ott vannak hátul az omborán. Hát vannak még felelőtlen emberek. Megmutatod? Megnézed? Aha. Na drága kis pintyőkék, nem sokára hazaviszlek benneteket. Ezek hullámos papagájok. Az én szökévényeim pedig zebrapintyek. Ó, kellemetlen. Hát nagyon szépek, de én nem vihetem őket el. Sajnálom. Én is. Azt hittem megvannak, legalább a pintyek. De hát miért is csodálkozom? Nagyváros, élőhely, kiszakítva a természetből, a civilizálódott homo sapiens saját szükségleteire formálva. Mivel a sünök este aktívak, gondoltam, belevettem magam a nagyvárosi éjszakába. Fény, fény, fényár, nagyvárosi fények. És fényszennyezés. Lux, lux hátán. Hogy mi az a fényszennyezés? Minden fény, amely a funkcióján túl kijut a környezetbe, fényszennyezésnek számít. Hogy miért baj ez? Mert a teljes éjszakai természetet megzavarja. A díszkivilágított városokban éjszaka is dalra fakadhat a rigó. A Dunavirágzás idején a kérészek szányra kapva követik a vízfelszínen megcsillanó fényt. Ha a parton találnak ilyet, szaporodás helyett a parton pusztulnak el. Éjszakai világításra minden városlakónak szüksége van. A sötétben rajzó Dunavirág persze sosem volt városlakó. Lehet, hogy egyszer mi is megpróbálhatnánk az alkalmazkodást. Nyári éjszakákon a nagyváros égboltja tök sötét. De ha most lekapcsolnánk Budapest összes fényét, ugyanabban a pillanatban gyönyörű csillagkupola borulna ránk. Fény, fény mindenütt, a nagyvárosok szimbóluma, az emberi nagyszerűség hirdetése, igazi hivalkodás. De a fénynek nem csak az ereje, hanem a polaritása is számít. Az ember által létrehozott mesterséges felületek ugyanolyan fényt vernek vissza, mint a víz. Így lehet az, hogy rovarok milliárdjai esnek csapdába egy-egy olajtóban, és ezzel magyarázhatjuk azt a misztikus jelenséget, hogy a szitakötők előszeretettel látogatják a fényes márványi sírköveket. Vannak azonban az éjszakai fényárnak haszonélvezői is. Itt van rögtön ez a pók. Ő például a híd fényei által lóvá tett rovarokra vadászik. Amelyik rovar nem a hálójába ragad, az esetleg a vízbe pottyan, és az egyébként nappal aktív küszök, vagy snecik fogják elkapkodni őket. A küszöket pedig híresen a szemével vadászó ragadozó ön, vagy balin fogja zsákmányul ejteni. De nem ők az egyetlenek, akik bírják a nagyvárosi díszkivilágítást. A küszvágó csérek és a sirályok is éjszakai műszakot teljesítenek. A két fényesen kivilágított part között szinte nappali körülmények között táplálkozhatnak.
Lám a parlament fölött is tollas lakótársaink éjféli lakomára gyülekeznek. Nekem azonban már késő van. Elmegyek és lefekszem. Második nap. Azt eddig is tudtam, hogy a lakosság 1/5 panelházakban él Magyarországon. Na de, hogy ez a lakóközösség ilyen sokszínű legyen? Ahogy Klárika naplója is írja, egy lakótelepen egész színes az élővilág. Egy 10. emeleti panellakás ablakpárkányán például egy vércsepár a virágládában költ. Máshol az első emelet előtti bokron épített fészketegyrigó. És ami a legmeglepőbb, hogy erdei fülesbagoly fiókákat fotóztak le 2 paneltömb között a fán. Kutya legyek, ha ezt meg nem nézem a saját szememmel. Tiziano barátomhoz beköltöztek a vércsék. A hírek szerint egy vörös vércse pár költözött a 10-re. A 10. gyermekkorom bátorság próbáinak egy helyszíne. Hé, Tiziano, hadd hozta a vörös vércse. Itt lakik a konyhában. Itt lakik a konyhában. Madár megfigyelés éjjel-nappal. Én még nem mentem ki a városból, de a vércsék bejöttek a városba. Egyébként a vörös vércsék és az ember kapcsolata az körülbelül egyidős azzal a korszakkal, amikor az ember először magas épületeket kezdett el építeni. Imádja az ember alkotta tornyokat. Panelháztól az ősi templomtoronyig mindent szeret. A város nem csak az emberek élőhelye. Az alkalmazkodó állatfajok hozzászoktak a mesterséges építményekhez, tárgyakhoz, sőt, még az emberek közelségéhez is. Hagyd őket, gyere tovább. Aha, jól sejtettem, itt csupa lyuk, járat minden. Ezek bizony pockok. Fantasztikus. Itt a város közepén, itt jár mindenki, autók dübörögnek. Jól láttam. Igen. És attól sem fél, hogy én itt beszélek. Hát ez nagyon cuki. A pocokról tudjuk, hogy mindent megeszik, ami növényi eredetű, a magoktól a friss pázsitig, és rendkívül szapora. Egy évben akár 8-10-szer is elhet. Fantasztikus. Kérem. A panel közepén óriási forgalom, a pockok pedig vígan élnek, rám mosolyognak. Na lássuk, mi van még? Mindenhol galambok. Ott még fészek is van. Hát igen. A föld utolsó madarai lesznek, az biztos. A hírek szerint itt valahol bagyoknak kell lenniük, itt kéne szögdelniük, röpködniük. Elnézést, csokolom,
Bocsánat, napot kívánok! én azt mondtam, itt valahol bagyok vannak, ez lehetséges? Igen, kérem szépen, itt vannak a főiskolánál, fákon. Ha persze, hogy tudom, itt vannak a 3-as nyárfán. Megvannak a bagyok! Ez fantasztikus. Ez kérem a város ajándéka. Erdei füles bagyok, nem is egy-kettő, nappal egy faágon. Gyanítom, hogy mivel hogy fészekhagyó madarak, fiókák, tehát esténként valószínűleg még hívják az anyjukat, hogy enni kérjenek. Hát ilyenkor többnyire pihennek, most is látszik nagyon álmosak, éjszaka aztán lecsapnak mindenféle rákcsálóra. Ha nem tud vadászni rákcsálóra, akkor kismadarakat fog magának, főleg verebeket, ronda csábzott kis verebeket. Nagyon komoly értékünk nekünk ez a madár. Az eszmei érték egyébként 50 000 forint. Egy 100-as ül az ágon. Ez csoda. Na, gyerünk tovább. Pocokjuk hátán, pocokjuk. A pocok. Hát, itt a lakótelep, kellős közepén egy másik lakótelep van, alattam egy pocok lakótelep. Kiváló ez a megfigyelőpont. Micsoda rajcsúr. De mit csinálnak ezek? És van is köztük valami víjogás. Hát ez biztos vércse. Meg is láttam. Aha, ott a másik. Ilyen közel egymáshoz biztos nem vadászgat és lakik két idegen vércse. Azt a szarka bátorságát neki. Üti, legalábbis ütné a vércsét. Gyakorlatilag eséllyel nincs, különösen levegőben nem, hiszen a vörösvércsék valóságos légi akrobaták. Szökik a fény, bíborba borul a világ. A vércsepárunk alváshoz készülődik, megülnek a párkányon boldogan, a szarkák nagy bánatára. Ezek a bagyok. Hívják az anyjukat. Nem sokára mindannyian csendes vadászokká cseperednek. Én viszont elindulok haza. Magánnyomozásom 3. napja. Ma a felső szomszédaim okoznak meglepetéseket, és megismerkedem Budapest legleleményesebb ingyen élőivel is. Hétköznap késő éjszaka a nagyvárosban. Az embernek az az érzése, hogy ilyenkor megáll az élet. Mintha a tücskökön kívül mindenki csendes pihenőjét töltené. Vagy mégse? Egy nyest. Úgy tűnik, vannak állatok, akik pont ezt a látszólagos nyugalmat használják ki egy kis illegális portyázáshoz. A nyest imádja az autókat, a rajongója a kábelszigeteléseknek, és főként a gyümölcs illatú ablakmosó folyadéknak. De tudja, a legtartalmasabb ingyen lakoma odabent várja.
Ám nem ő az egyetlen, aki kihasználja az ember nyújtotta lehetőségeket. A pók takarékoskodó természet a mai csemegét elraktározza szűkösebb időkre. Úgy tűnik, az egér is mesterkedik valamiben. Akrobata ügyességgel kapaszkodik fel a ház oldalán futó folyondáron. Hová ilyen sietősen? Madárkák, hol vagytok? Hol vagytok? Miért nem vagyok meglepve? Egérke, musculus, vagyis a házi egér. Mindenütt ott van. Kommenzalisták vagyunk. Amit mi eszünk, azt eszi ő is. Ahol mi lakunk, ott lakik ő is. Még egy hűtőházban is. El van, csak éppen ott sokkal nagyobb bundát növeszt. Na, rendkívül szapora. Muszáj is neki, mert minden ragadozó az ellensége ezen a földön. Plusz az ember. Úgy, ott szabadulsz ki. Papi? Oké. Na nem ilyen bátortalanok mindig. Egy egérpárral elkezdjük, egy év múlva 1000 lesz belőle. De hát kell is neki a szaporoság, mert mindenki pusztítja. Pusztítják a cickányoktól az ővekig, 1000 emlős és 1000 madár. Az egész földön elterjedt, de leginkább azt szereti, amikor mi a közelében vagyunk. Néha mi is szeretjük. No hát ez elszelelt. Az élet következő nyomai a padláson. Darásfészek, ez valahonnan innen esett le. Ott is vannak, tessék. Onnan föntről potyogott le. Nem félek a darazsaktól. Kiskoromban egyszer fölmásztam egy lapos tetőre, ahol persze tilos volt mászni. A perem alatt egy több százas kolónia volt, én belemarkoltam. Aki alattam volt és bakot tartott, az kiszaladt alólam, én pedig ott lógtam a szeren. Valami 42 darás csípte meg az arcomat. Azóta nem félek a darástól. Jó itt alatta állni. A kedvencem viszont ez a lép. Növényanyagokat összecsócsálnak és összekeverik a nyálukkal, abból építik ezt a hatszögletű sejtformát, amelyek pontosan passzolnak egymáshoz. Miért hat? Az a szög. Ez a leganyag- és energiatakarékosabb, és leghelytakarékosabb is egyben. Egyébként a növényeket csak erre használják, mert valójában a darazsak húsevők. És mi a másik kedvencük? A cukor. Ki ne evett volna már görög dinnyét így? Hát ez sem jár túl jól. Mintha valamit hallanék. Lehet, hogy a pintyek? Valami csipog. Innen jön a hang. Ezek galambfiókák. Két kis édi fióka. Mondjuk a házi galambokat nem nagyon kell félteni a nagyvárosban. Egész évben képesek költeni, ami ugye a természetben a mérsékelt övön szinte lehetetlen. 4 fészekajat is kihordhatnak, akár 4 tojásból is kikélhetnek. Fiókák itt 2 van, csak nyest ne jöjjön. Kiválóan alkalmazkodtak az emberhez. Én viszont itt már hallom, hogy több toporog anyukájuk. Enni hozna nekik, úgyhogy egy fotóval búcsúzom tőlük. És angolosan el a pintyek után. Tubi-tubi.
Az emberek szokásait kiismerők számára a nagyváros utcái és parkjai valódi terített asztalt kínálnak. Legyen szó reggeliről, ebédről, vagy akár késő esti vacsoráról. Ősigényeit az elkényelmesedett városlakó sem tagadhatja meg. Újra és újra visszavágyik a természetbe. Ezért beton rengetegében mesterséges oázisokat hoz létre. Sünnike, tüskeböki, gyere haza, Liviusszal. Jaj, én már teljesen megbudjantam. Hívogatok egy sün, de vajon mennyi az esélye, hogy megtalálom? Hát így gyalog eléggé nagy ez a Margit-sziget. Sünök, hol vagytok, sünök? Na nézzük Klárika nagyvárosi szafari naplóját. Azt mondja, sünök a Margit-szigeten. Hatalmas populáció, tudjuk. Városiasodott, jól alkalmazkodott, hát persze. Hemzsegnek rajtuk az élősködők. De lehet, hogy mégsem itt kéne megtalálni ezt a cökevényt. Oké, Margit-sziget, de hol? Hol? Ez már itt a szemétről szól. Egy Budapest méretű város naponta 100 000 tonna szennyvizet, illetve 4000 tonna hulladékot bocsát ki a környezetbe. Ez gyönyörű. Persze ennek a sok szemétnek megvannak a haszonélvezői. Hogy mit találnak ilyenkor a kukában? Lehet, hogy meg fogok lepődni. Na lássuk csak. Rögtön egy kenyér, egészen friss. Dzsuva. Hops, egy darab banán. Nem is darab, egy teljesen egész banán. Na ez egy uzsonna. Meg semmi baja. Kicsit meg van nyomódva, a fogyasztónak már nem jó, attól függ persze ki a fogyasztó. Egy dolmányos varjú, avagy egy szarka, ezzel még nagyon is boldog. Hogy örültem volna én egy ilyennek 35 évvel ezelőtt. De mi is tulajdonképpen ez az elvárosiasodás? Adottak ugye az zárt erdők, a mezők, legelők, a monokultúrák, mint a búzamező vagy a kukoricaföld. Aztán megjelenik az ember autókkal, gépekkel, füsttel, zajjal, kutyaugatással, betonnal. Bizonyos fajok ettől megrettennek, visszahúzódnak oda, ahol még nem jelent meg az ember. Más fajok azt mondják, hogy oké, hát ha így, hát legyen így, hiszen ennek előnyei is vannak. Például télen sokkal melegebb a város, a szabad természet. Ez egy meleg mikroklíma. Azon kívül van itt étel bőven, a mi szemetünkből. Üdvözlik az ember jelenlétét. Hiszen az ember ezzel a szelekcióval a saját konkurenciájuktól is megszabadítja őket. Így fordulhat elő, hogy a városban lévő fajok száma nem olyan gazdag, mint egy zárt erdőben vagy egy mezőn, ám de ezen fajok egyedszáma sokkal nagyobb, mint a szabad természetben. Aztán vannak olyan fajok, amiről azt gondoltuk, hogy soha nem fog az ember közelébe jönni, mint a nyest, a róka. De szépen lassan ők is megszokták az ember közelségét, és most már Budapesten 12. kerület Sashegy, Rákospatak, Szilaspatak mentén ott portyáznak a rókák, várva opportunista módon a lehulló szemetet, vagy esetleg a még itt maradt egereket.
Mi kell a rókaleshez? Egy sashegyi haver lakókocsival, és türelem. Hát hiába várok rájuk. Ennyire félnek az embertől. De hiszen pont ezért vannak itt. A város épp az a hely, ahol nem lukaszthatja ki a bőrüket a sima bőr. Meg is jelent. Kölykök a sűrűben bujkálnak, de anyu gondoskodik róluk, nem maradnak éhen. Elillant a rettegés. A vadászat izgalmas, még akkor is, ha a mai pléda egy húsillatú nejlonzacskó. Gyakorolni ezen is lehet. Megszabálom, milyen cuki. A legjobb falatok kincset érnek, nagy a versengés. Az erőviszonyok néha harc nélkül is egyértelműek. A szemetes zsák körüli játékból sokat lehet tanulni. Szagokról, zajokról, egymásra figyelésről. Negyedik nap. Az idő telik, az állatok pedig még mindig sehol. Voltam már bent és kint, fent és lent, betonon és zöldben, na de a víz. Nem szükséges vagy az életben, maga az élet vagy, mondta Exupéry. Na meg Klárika naplója. Lássuk. Ember és állat egyaránt kihasználja a folyó nyújtotta lehetőségeket. Sőt, egészen hasonló dolgokra használja. A Duna a körülötte élő milliónyi élőlénynek szolgáltat ivóvizet, energiát és közlekedési lehetőséget. Kapocs a populációk között. Egyébként zöld folyosó is. A fekete erdőtől a fekete tengerig egy folyamatos élőhely. Állítólag nem csak olajszagú köszegek, hanem akkora szörnyek is laknak benne. Méteres, 2 méteres, még nagyobb harcsák. Pesti horgászokon megmondhatói. Itt laknak lenn az öreg iszapszemű fatörzsek. Európa egyik életvonala, a Duna. Hát nem akarom eljátszani az irokéz nyomolvasót, de szerintem ez nem öregebb egy hétnél, 2-3 napos lehet. Úgyhogy a kis fickók itt vannak. A pecások el is mondták, hogy este 8 felé mindig előjönnek, itt rágnak, itt csörtetnek. Ez kiválóan mutatja, hogy nem minden
fát dönt ki, aminek egyszer neki áll. Nem tudom, miért gondolta meg magát. Tavaly megrágta, az idén is tovább rágta, mintha csak időről időre figyelmeztetni, hogy előbb-utóbb sorra kerülsz. Egyébként jellemzően azokat rágja ki, annyira, hogy ki is dőljön, ami eleve a víz felé dől, aztán lerágja a kérgét, a friss hajtásokat, hiszen ezzel táplálkozik. Egy ilyen fát, egy ölelésnyi fát, egy max. 2 éjjel kidönt. A hódot is sikerült kipusztítanunk a vadászattal. A 20. század végén kezdődött a visszatelepítés, napjainkra pedig már emberi segítség nélkül is újabb és újabb élőhelyeket hódít vissza. A legizgalmasabb, hogy már a főváros közelében, sőt belsejében is több generációs hódcsaládok döntögetik a vízparti fákat, hogy táplálékhoz jussanak. Klári a Szafaris naplójában azt írta, hogy a Népszigeti öböl a teknősök kedvelt pihenőhelye. Eljöttem, hát ha megtalálom a szökeveint. Hát nem tudom. Mit keresne itt egy olyan immigráns faj, mint a görög teknős? Majd meglátjuk. A remény első sugara. Keskeny levelű ezüstfa. Hamisítatlan. Ázsiai bevándorló. Ez az. Gyerünk tovább. Hát itt rögtön 3 betelepült faj is van. Ez itt nem más, mint a japán komló. Itt az öldjuhar. És a fehér akác, ami mára már hungarikus. Betelepített fajok. Hányszor volt ebből már gond? Mikor invazív egy faj, új helyre kerülve, sorban kiszorítja az őshonos növényeket. Itt is van rengeteg gyomnövény, ami nem idevaló. Juhar, juhar, köris, juhar. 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 Íme a japán keserűfű. Tipikus példája az invazív fajoknak. Mitől invazív? Hogy új helyre kerülve sorban kiszorítja az őshonos növényeket. Hogyan teheti ezt? Ellenállóbb a magja, gyorsabban növekszik, hamarabb bont lombot, és így elfogja az éltető napocskát az őshonos fajok elől. Itt is csak egy legény képviseli az őshonos ártéri flórát, ez a fehérnyár. Valahogy a keserűfű telep szélén elegendő naphoz jutott, hogy szárba szökjön, fává növekedjék. Egyébként Európában mintegy 6000 vendégnövényünk van, és ezek közül 3000 még csak nem is a kontinensről származik. Hát így. Épp most ugrott be egy teknős. Persze, hogy nem a görög teknős, amit keresek. Mit is keresne a vízben? Viszont nem is mocsári teknős volt, ami nálunk őshonos. Vörösfülű ékszerteknős. Eredeti élőhelye a Mexikai öböl és a Mississippi vidéke, de az állatkereskedéssel eljutottak a világ minden pontjára. Nagyobbra nő, agresszívebb, és ugyanazt az élőhelyet használja, amit a mocsári teknősünk. De még most is meg lehet találni a mocsári teknőst, mint például ott is. Természetesen együtt a vörösfülűekkel, de még mindig gyönyörű, ugyan görög teknősöm nincs. A teknősök, kacsák itt vannak, és nem a vadonban vagyok. A város peremén, hidak között,
30 méterre a betonúttól. Itt a vadon. Ki kér bodzaszörpöt? Nem ezért vagyok itt. Újpesten vagyunk, egy olyan lakótelepen, amelyet egyetlen bodzanövény alkot. Arra lettem figyelmes, hogy levéltetű nyájak legelésznek a bodzatövén, amelyeket hangyapásztorok őriznek. Hát miért őrzik őket? Azért, hogy a pottyantsák el nagy cukortartalmú ürüléküket. Ezért cserébe ők pedig vigyáznak rájuk. Kitől kell megóvni a levéltetveket? Hát a katicától. Nézem is a katicákat, de ez nem a mi 7 pettyes katicánk, hanem a Harlekin katica. Először Amerikába telepítették be, növényvédelmi céllal, mert hogy nagyon falánk. Arra azonban senki nem számított, hogy meg fogja enni a 7 pettyes katicapogár petéit és lárváit. A harc nem állhat meg. Na de megnyugtatásul, nem csak az invazívoké a világ, hiszen itt vannak az őshonosok, a legelő állatok kedvence, a rétihere, a hurutos betegségekkel küzdők aranya, a lándzsás útifű, és az én személyes kedvencem, a fehér mécsvirág. Miért nem nyílt ki? Mert éjszaka nyílik. Éjszaka a holdfényben a virágai tündökölnek, mint apró mécsesek, és így vonzzák magukhoz a porzó lepkéket. Az emberi munka eredménye a termék, meg a melléktermék. Ám azt talán sosem fogom megérteni. Miért gondolják egyes városlakók, hogy ezeknek éppen a természetben van a helyük? Kik tehát az invazív fajok? Új helyre kerülve gyorsabban növekszenek, és falánkabbak, mint az addig ott lakók. Életmódjukkal tönkreteszik, élhetetlenné teszik a környezetet az őslakos fajok számára. Akkor most ki is az invazív? Ötödik nap. Csodás nap, napfürdő, wellness, állatkerti séta, és hazajön Klári. Városligeti tó felső tómedrét egész éven át kitölti a termálvíz. Valóságos wellness központ jött itt létre. A tó és környéke mindig zsúfolásig tele van lazításra és egy kis kényeztetésre vágyó vendégekkel. A wellness központ kozmetikai szalonja is igen népszerű. A szépítkezők ügyelnek arra, hogy toalettjük a napfürdőzés után is tökéletes legyen. Télen a wellness központ legkedveltebb és ezért gyakran a legzsúfoltabb részlege a gőzfürdő. A fürdő használat rítusát kétségtelenül a kormoránok fejlesztették szinte tökélyre. Elrugaszkodás, úszás, partotérés, szárnyszárítás, 2 perc lazítás és toalett, nyújtózkodás, elrugaszkodás és vízenjárás. És ez így megy naponta, folyamatosan, egészen tavaszig. Na, kormoránok most költenek bent az állatkertben.
Az állatkertben nekem is be kell ugranom, hát ha oda szöktek a pintjeim. A városi madarak ideális szórakozó helye az állatkert. Az állat- és növénykert légtere egy valóságos légifolyosó. Ezen az úton közlekednek azok a fajok, akik ide járnak költeni, beugranak egy kicsit szórakozni, vagy, és ez a legáltalánosabb, vágynak egy ingyen lakományra. Afrikai madarak kifutója, keselyűfejű, gyöngytyúk, marabú, nílusi lud, na és persze az elmaradhatatlan, szuper tehetséges, hazai ingyen élő csapat. Házi veréb, városi galamb, dolmányos varjú, és nicsak ott egy szarka is. Keselyűfejű gyöngytyúk, nem a saját kifutójában. Mert hogy ott mi folyik? Kérem, rablás. A dolmányos varjak mindent megesznek, amit vacsorára kaptak, szegények. Kiszorultak a saját kis helyükről. Ausztrálház. Helyben vagyunk. Oly sok óra eredménytelen keresés után kristálytisztán hallottam az egyből a pinty hangján. Ha itt vannak, és itt is vannak, akkor most azonosítjuk őket. És ha itt adták őket le, a becsületes megtalálók. Ez a pincspár pontosan úgy néz ki. Ők azok. Meg ők is. Mindegyformán néz ki. Ebből baj lesz. Hogy nézek Klárika szemébe? Kisállatkereskedés. Rumlis állatkerti látogatók. Na nem a kisiskolások. Hát persze, hogy megint a varjak. Mindent kiszórnak válogatás nélkül, ami ehető, azt megeszik. Varjak. Mindig a varjak. Vagy mégsem a varjak. Kop, hello! Livius, merre vagytok? Hello! Gyere, Manka, gyere, mit hoztam neked, gyere! Hoztam neked izlandi, igazi szárított halat. Én nem szeretem, de Livius, te megkóstolhatod. Hol vannak a teknőseim? Itt vannak a pintjeim is, itt annyi mindent láttam. Láttam lundákat, és hojszákat, és fókákat is láttam, és mindent lefényképeztem. 2236 fényképen van, és ezt így mindent meg fogjátok nézni.